Azt mondom, ne próbálj meg. Küldjed be! Ne küldjed. Azt mondom. Ha megnyeritek, halottak vagytok. Ha mi nyerjük meg, halottak vagytok. Folytatjátok? Jó király! Látok, nem vagyok. Zoli, ti nem látom. Kemény. Ne vagyok elég, ne! Hadd legyek már. Olyan. Na, nem érdekel, bassz meg, te most figyelj! Ne vagy arra! Mit akarsz? Nem randsz előszámat, akkor Jó, taktikai meg jó, ezt megvétoltam. Ja, nevet kardatok, de oké. Jó, menjen, legyen. Jó. Legyen. Nem mondom semmit. Adjad már egy hívatot. Rámegyek. Pakolj befele. Teátrális. Vezettek. Basz meg Zsolti, hallod? Szépen róla az igazság, nagyon izgató, hogy Engem igaz. Jó van. Várjál, ő azt tett neki. Hagyjad. Én is kiteszek valamit. Tedd ki. Itt vannak a Én dokumentálom. Na, komoly dolgot tegyék ki magam. Csugorka, bazzeg, nem akar. Zsolti! Járzzá! Jó fajtok, bazzeg. Nyuszi! Karok! Igen, nálunk az alumínium nem akar. Aztán bajba vagy, én nem Basz meg Zsolti! Hallod, Zsolti, gyere már ide! Susó! A testépét basz meg, az nem mindegy! Ákos Zsolti! Lehet így is. Az igazi köcsög te vagy! Ez megy a YouTube-ra fel! Zsolti! Most vagy még igen! Hallod! Játsszuk! Magyarország! Szép az alumínium! Inkább a fugyóhelyet is. Ő mondta! A másik mondta! Arany Zsolti! A másik volt! Ő volt! Jaj, te! Adjál neki! Nehogy fulad! Adjál neki, bazd meg! Inkább játsszuk le! Az alumínium nyaklászé, előre! Na, mi van már? Hol van nyakászó? Ide nézd, majd ne bántsátok már! Na, jó! Adjunk két egy 50-es! Az én 50-es követek! Hármas pannolva, önbaj! Kinek csinálták, hogy beszom? Egyedül akarsz játszottam! Utálj, bassz meg! Olyan pakolmalmat! Inkább Zolival berekedjél! Hallod, ő keményen! Jobban keményen! Azt figyelj rá! De komolyan! Balbi! Ott van nyaklászóban! Ott van Balbi, Zsolti. Helyen van! Ne bánj! Hallod? Ne bánj! Na mit akarsz már, te fa? Figyelj, bánjuk a bánt. Érzek? Persze, nagyon félő. Én nem vagyok az. Figyelj, én igazából egyszer féltem életembe, aki alumínium nyakláncot tekkel asztal. Az a baj, hogy addig feszíti, még este nem lesz. Vazzák, hogyha ezen gondolkodom, akkor bármi lehet. Itt állok, és várom, hogy játszunk. Na, nyomod fel. Játsszuk le! Mi van? Játszunk le, utána megbeletődik, jó? Kezedre! Akkor túljársz! Ő a Zoli. Na, a lófa.
Kezded! Na játszunk! Testvér vagy. Játszunk! Nem mondok hát. Tesz hátra nézzük kedved. Kettőt, hogy tegyen, hogy fogod a kettőt. Ugye játszhatatlan, így jó? Küldjen a folyót. Jaj! Elfogtam, Medi? Jó, elszűnt a gatyába. Engedd be, engedd be.